Hello! Hello! Szevasz ninja, csacsá! Du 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 du. Mi a helyzet, srácok? Meséljetek valamit! Rage! Urgh! Itt megjött a páron. Jó, oké. Na gyerekek, akkor kezdjük el a Rage-t! Mégis, gyerekek, még nem láttam egyáltalán ezt a csodát, úgyhogy most nyitom meg. Vannak még dolgok egyébként, ezt le kellett volna tesztelnem, de nem lennék én, ha nem teszteltem volna, mármint hogyha leteszteltem volna. Szia Regi! Szia! Rage-eljünk, srácok! Vagy egyedül vagyok ebben a sötét helységben? És anyukámat akarom. Hopp, bocsánat. Mindjárt lesz. Itt van. ASMR Dimi. Sziasztok! Szia, Regi! Mi a helyzet veled, Regi? De miért nem jön be a játék? Már rég kiválasztottam. Csak szórakozik velem ez a csoda. Hát elvileg be van állítva, hogy kéne látni. Az a baja, hogy beállítottam a Game Capture-n, és a sima játék... Tehát a... normál módban fogjuk játszani, nem buziskodunk. Kibaszott hangos. Állj meg. Jó, oké. Akkor. Egy pillanat is látni fogtok mindent. Jó, autodetektálja, de engem nem érdekel. Így van. Das ist. Ez nem horror. Ez csak dara lesz a javából. Oké. És... tegyed belém. De... Mi a helyzet, srácok? Addig mondjatok valamit, amíg én itt elbaszakodok. Amúgy meg. Ez lesz az ő baja, mert ez egy fos. Adjunk hozzá egy new-t. Nem. Mi a helyzet, skacok? Az anyát keservit, hogy nem akarod azt, amit én akarok. Vissza, nem. Videó. Nem. Raven, mondtam már neked, hogy ne ölj meg senkit. Na. Most? Eltűntem én is! De mindjárt visszajövök. Hello!
És miért nincs itt a játék? Igen, igen, igen. Na most, na most. Szerintem ezért a Rage neve nem tudom streamelni, és kirage mert nem tudok streamelni. Így van, ez lesz a lényege, hogy Dimi nagyon hamar ki fog rage-elni. Jó, megtartjuk ezeket a beállításokat. Addig meséljetek valamit, srácok, hogy telt a mai napotok? Ezt nem azért mondom, mert időhúzás. Nem, semmi ilyesmi. Hát az meg akkor a végén display capture-ölni fogom, hát komolyan mondom nektek. Sok Dimi, nyalakszik. És így se látja a játékot. Na ezt beszartok, itt van, jó. Jó, jó, jó. Easy. Csá! Csá, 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 csá! Adunk a hangerőnek egy kicsit. Mastert lejjebbesszük. Nagyon jó! Folytassuk a játékot. Mi történt? Na, mik legyünk? Kolbász kapitány, vagy pedig... Gyerünk, srácok! Férfi vagy nőstény? Auto pistol and wing sticks. That's what we have to work with here. I'm thinking... It's go time, right? Yeah, ennyi. gear. What is that? De a focus VTF? What was that? Szerintem a izéba szakodik velem még mindig. Én tudom mi a baj. Én tudom mi a baj, gyerekek. Én tudom mi a baja neki. Lehet, hogy ki kellett volna kapcsolnom egyébként, meg volt nyitva a LOL, és két játékot egyszerre nem tudott futtatni valamiért, nem tetszett neki. Hihi. Hihi. Ez vagyok én! Epic Rage. A hatalmas chat jobb oldalt eléggé belerondít ebbe a szép játékba. Akkor nem van többé. Jó, én basztam el. Le akartam, illetve lepecseltem, vagy megnéztem ezt az új karaktert, hogy mit tud. Jó. Szóval mindjárt visszaadom a képet nektek. Igen. Szia Krisi, szia! Jó, ezt kitöröljük a picsába, mert ez nem kell. Megpróbálkoztam. Valamiért egyébként ez a faszórú nem akarja fölvenni a... Igen. Valamiért ez a faszórú nem akarja fölvenni a Rage-et. Rage-t. Ezért maradunk akkor, mert hogy a Game Capture-nél hiába állítom be, ugye Windows módban nem is működik. Itt lesz a harag, itt bizony harag lesz mindjárt. Full screen up. Jó, akkor ne azzal próbáld meg, hanem próbáld meg ezzel itt. Igen, és most, igen, még egy próbát teszek, hogyha nem akarja, capture-be se, már Game Capture-be se akarja fölvenni. Semmilyen módon nem akarja fölvenni a játékot.
És ez most erre csak kíváncsi vagyok, hogy ebben milyen lenne. Oké, vagy hogy ebbe egyáltalán fölveszi-e? De nem. Igen, akkor visszabasszuk fullscreenre a gecóba. Bocsánat, baszakodásért. Dir! Szevasz Noisy Streamlabs indítsa a rendszergazdát, de... Most állítsam meg, most komoly? Hát faszomat, hát nyomjuk diszplébe. Ah. Ja igen. It's go time, right? Yeah, grab your gear. Femmel a modi, ki kell bannolni a gecóban. De szép macska vagy, mi van itt? Come on, Walker, we gotta get out there. Grab your gear. Ja. Attól több erőforrást igényel. Ha laggolsz, akkor filmes ide. Ja, de hogyha... Ha így marad, akkor faca. De az érdekes, hogy nálam nem kell, mert eddig minden működött. Amúgy az a baj veled, te asszony, hogy ord, nem? Mit számít? De amúgy szerintetek is ordít, fogadjunk. Nem mondom azt, hogy oda baszok egyet a nőnek, hogy magyaráz nekem. De mi történik? Nyomok egy izé... Aha, ja jó, oké. But there's plenty more where that came from. I'm telling you, this is the big one. All right, then let's go fucking Mutatok get én neked some. mindjárt de big one-t. 30 centi plusz a kalap. De szép macska vagy, Sanyi! Not at all. Figyeld! Gonna be hard to keep score. I was never much for counting. Jó. Walker, we need you in the courtyard now. We're on our way. Got Lily too. Jersey's been deployed to warn the other settle. Nem itt szokott lenni? A general settingsbe lesz. They gotta know. I guess this is big then. Just snapped it on the comm box. This is the biggest attack I've ever seen. I'm serious. Then let's go. We're gonna go earn us a glory A ribbon. gyerekek nagyon furazzá. De szép macska vagy, te bazd! Mom is expecting us at the courtyard. That's where the fighting is thickest. Raven, nem kell. Ne rage-elj, légy szíves. Elég, ha én rage-elek. Big one. Kösz szépen, Regi. It's a ranger. Not just any ranger. That's Jersey. Igen, mert ugyanazzal a motorral van, mint a Doom egyébként. Holy shit, it took his whole head off. Hát Jersey, ez nem volt hosszú életű. Szávasz, haver! Ranger Jersey. Csá. He's not gonna defib out of that. Add ide a Jerseynek a baszóját! It's all up to me now. I'm taking that armor. If you're Shit, Mom's gonna skin you alive messing with ranger gear. But it's still got a lot of Jersey in it. Száva, haver! Yeah, but it's our only shot. Láttam, tegnap te toltad. Yeah. This is even better than I thought. Add már ide! Jó, végignézzük, minden ne nyom el.
Jó. Na ez most miért állt meg? Igen. Ne basszál föl! 38%. Jó, újra kell indítanom a streamet, nincs mese. Igaza volt a srácoknak. Kifekszik tőle a gépem. Mindjárt jövök. Igen.